Szóval, szervusz Reni! Szia! Jó, én EPP vagyok, és most az egyik kedvenc állatomat, a zebrát kérdezem. A Reni minden tüntetésen ott van, és minden tüntetésen izzad ebben a jelmezben. Hány kilót fogytál, Reni? Bár fogynék, nem igazán, így átmenetileg fogyok mindig 1 kilót, aztán utána az vissza is jön, meg csak ilyen vízveszteség. Hát akkor jobbat kell kitalálni, igen, pedig én már úgy reménykedtem, de innen hogy ha edzésre megyek. Tehát, hogy én nem. Na, úgyhogy ez csak a bemelegítés. Arra nem biztos, hogy hajlandó lennék. Azt szeretném kérdezni, mi az oka akkor, hogy itt vagy, ha nem a fogyás? Az az igazság, hogy amit mondtam, meg amit a beszédben is elmondtam, hogy igazából tennünk kell valamit. Ha nem teszek semmit, akkor ne hisztizzek. Ez az egyik rész. A másik az, hogy szerintem csak azzal érünk el valamit, ha tényleg nem hagyjuk abba. Tehát ha mindig itt vagyunk. Fotelből nem lehetne? Hát az olyan, mint fotelből. Hát még lájkolnál is. Hát majdnem olyan, mint fotelból pornót nézni, vagy edzeni. Hát lehet, hogy neked ott kielégíti a te igényeidet, de a változás nem hoz se benned, sem semmiben. Na, ez egy nagyon korrekt hozás. Tehát mit tanácsolnál azoknak, akik a fotelből nézik nem a pornót, hanem akár azt is. Vagy akár azt is. Igen. Én mindenképp azt, hogy álljon fel, induljon el. Ha zavarja az, ami van, akkor tegyen ellene. Vagy pedig akkor ne hisztizzem. Szerinted ez a helyes út? Lesz ebből valami? Mi lesz belőle? Szerintem mindenképp ez ilyen, azt mondanám, hogy mint tüske a bőr alatt, zavaró. Szerintem, ha visszatérünk szeptemberbe, és akkor az emberek visszatérnek a nyaralásból, és aktívabb lesz, szerintem akkor lesz változás. Ez így jó, mert az embereket ébren tartja. Én szórakoztatóbbá tenném, tehát hogy én ez egy kicsit a metodikán változtatnék. Te azon dolgozol, hogy szórakoztató igen, tehát mert hogyha az emberek úgy érzik, hogy eljönnek ide, jól érzik magukat, akkor vissza fognak jönni, ez az egyik rész, a másik az, hogy hangosabb. Tehát, hogy ez egy látványos legyen, ne tudjanak ne beszélni róla. Mivel lennél elégedett? Hány ember kéne ide? Most volt mondjuk 300, tehát ugye itt a nyár közepén igen, mindenki szabin, augusztus. Hát annyi, hogy ne férjünk el, hogy az úton ne tudjanak elvenni az autók. Volt ilyen az elején, de elfogyott a lendület, így nem tudom, április óta? Tehát, hogy nem elég, 20 nem elég szórakoztató. Legyen ez jól fun. Tehát, hogy ez egy program, hogy eljövök keddenként tüntetni. Ez azért legyen program, mert jól érzem magam és feltölt. Ne azért jöjjek, mert változást akarok. Ide jövök zebrát nézni, tehát túl drága az állatkert. Igen. Tessék, ezt mondjuk már adom. Tehát, hogyha már azért kijössz, hogy lásd a zebrát táncolni, akkor már megért, hogy valami, ami még pluszban ad egy ilyen motivációt, egy jobban belső és nem külső. A külső motiváció megvan, mert szarul élek, akármi. De legyen egy belső, hogy jól is érzem magam. A haverokkal kimegyek, program. Ez egy program nekem. Ez nagyon tetszik. Azt szeretném még kérdezni, hogy szerinted ez a kis mozgalom, vagy nem tudom minek nevezzem, hogy minden kedden ráérünk, ez kinőheti-e magát valami nagyobbra? Hát igen, csak kell a szikra. Mi lehet a szikra? Egy icipicit, mondom, változtassunk rajta. Az, ahogy eddig csináltuk, az nem hozza meg. Az nem. Akkor változtatni kell. Változtassunk. Gondolom nem látta a kamerát. Vagy látta is, azért nem látta. Igen. Szóval, hogy legyen az, hogy jól érzed magad, és jól akarod magad érezni. Én egy ilyen teljesen útszabály jellegű veled föl. Tehát, hogy tényleg az, hogy szól a zene, táncolunk, jól érezzük magunkat, beszédek, és újra tehát táncolunk. te útszabályt rendeznél? Az minden alkalommal. Szóljon a zene. Mert én azt gondoltam, hogy akkor rendezünk utcabát, ha egyszer már leváltottuk a Fideszt. Hát nem, akkor nem egyet, hanem akkor nagyon nagyot, és akkor egy hétig ropjuk. Tehát, hogy az embereknek el kell hinniük, hogy az jobb lesz, és tényleg az, hogy szeretetre építsünk arra, hogy mi amúgy jót akarunk, és azt jól akarjuk. Ne csak megígérjük a jót, de a végén nem lesz jó, és igazából az látszik, hogy az emberek amúgy őszintén akarják a jót, akkor eleve sugározzák, hogy ők amúgy jót akarnak. Így van. Bulizzunk, érezzük jól magunkat, és én elfogadom, hogy te másképp táncolsz, mint én. Sőt, én táncolni se tudok. Nekem nincs ritmusérzékem. Nekem se. Na, akkor jó. Tisztelem. Meg vagyunk. Úgyhogy azért mondom, hogy... Milyen lesz az a tánc, amit senki nem tud leutánozni? Így van. Én szólózni tudok csak. Mitu? Ketten igen, elszólózunk. Nagyon szépen köszönöm. Hát nagyon szépen szívesen. És akkor itt leszel legközelebb is. Hát jövő héten nem, mert most én megyek nyaralni, és utána itt leszek. 20-án jövök haza. Kibírjuk nélküled akkor egy hétig. Így van, de küldöm a többi zebrát, mert ugye azért még vannak mások is. Igen. És nagyon köszönjük, hogy mindig itt vagy. Nagyon szívesen. Köszönöm, hogy beszélgettetek velem. Szervusz. Sziasztok.